A Tesla nemrég egy ingyenes szoftver frissítéssel adaptív funkciót adott LED mátrix fényszóróihoz. Ezen a felületen azt látjuk, hogy az úton gyakorlatilag egy fekete háromszög keletkezik, ahogy kikapcsolja az elektronika azokat a kis LED fényforrásokat, amik elvakítanak a szembejövő autóst. Ahogy elmegy az autó mellettünk, rögtön vissza is kapcsolódnak ezek a képpontok. Természetesen ez a funkció akkor is hasznos, hogyha éppen utolérünk valakit az úton. Itt előttünk valaki éppen kikerül egy álló teherautót, látszik, ahogy jobb oldalt egyre több és több fénypontot kapcsol ki az elektronika, aztán ezeket vissza is kapcsolja, ahogy elmentünk, de nem az összeset, hiszen előttünk még ott van a másik kocsi, és ahogy az távolodik, úgy szűkül ez a fekete kör a kép közepén, ami segíti, hogy ne vakítsuk el az előttünk haladó autót. Régen az is sok kritikára adott okot, hogy nem időben kapcsolta le a távolsági fényszórót a Tesla automatikája. Most, hogy már a képpontokat egyenként tudja kikapcsolni és bekapcsolni, ez is sokat javult, ahogy látjuk a szembejövő autóst elég korán észreveszi a kamera, és az autó lekapcsolja ezeket a fénypontokat. Ezen a videón éppen valakit meg fogunk előzni, és majd jól látszik, ahogy jobb oldalt egyre több és több fénypontot kapcsol ki az autó, hogy ne vakítsuk el a másik autóst, aztán ahogy elhaladunk mellette, ezeket újra visszakapcsolja, így elég jól látjuk az út szélét. Régebben az is sokszor gondot okozott, hogy az autó későn vett észre, hogy jön szembe egy kamion, nem látta meg időben azt a két kis lámpát a kamion tetején, most ez is nagyon sokat javult, még lehetne egy kicsit gyorsabb. Ha minket előznek, akkor is hasznos ez az új adaptív megoldás. Azt látjuk, hogy a kis Fiat 500-as, ahogy megelőz minket, egyre több és több fénypontot kapcsol ki az autó, aztán ahogy távolodik tőlünk, ezeket szépen sorban vissza is adja. Végül azt is megnéztük egy másik autóból, hogy mennyire vakítja el a Tesla a szembejövő autósokat. Itt most vette el a lámpát, szerintem ez még elég távol volt, én vezettem ezt a másik autót, és engem nem vakított el.